Elég masszív jószág lett ez a csinuk, szóval ideje, hogy megnézzük kicsit közelebbről. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Kicsit a régi időket visszaidézvén, most ismét két részletben mutatok be egy készletet. Most ezt így hozta a sors. Az előző videóban láthattátok az unboxingját, valamint az összerakás részletes bemutatását a CH-47-es Chinook helikopternek. Azt a videót itt pótolhatjátok, hogyha esetleg kimaradt. Igazából régen is szerettem ezt a formátumot, mert kicsit sűrűbben tudtam videót kirakni így, ha bár lehet, hogy valakinek zavaró volt, hogy kettő van szedve, de hogyha ezt a videót se szedtem volna szét, akkor az előző videó se ment volna ki, és erre is legalább még várni kellett volna pár napot, ugyanis sok minden összejött. Február közepe óta szinte folyamatosan betegeskedünk a családba, valaki, feleségem, kislányom, én, össze-vissza pattogott, most a tavaszi szünet se úgy jött ki egy picit, ahogy én gondoltam, úgyhogy mindegy, nem akarok magyarázkodni, összecsúsztak a dolgok, én meg nem szeretem azt, hogyha egy-másfél hét kimaradt két videó között, úgyhogy inkább most visszatértem ez a formátumhoz, majd meglátom, hogy más videónál szükség lesz-e rá. De legalább két videóban nézhetjük meg az elkészült modelleket. Na, de ennyit a felesleges dumáról. Itt a Chinookunk, mi durván 79 centis a rotorokkal, tehát hogyha ezeket a rotorokat szépen kiforgatom, akkor éri el a legnagyobb hosszát. Ugye a szélessége is elég terjedelmes, szintén a rotoroknak köszönhetően, valamint a magassága is. Tehát minden egyes méretét konkrétan a rotoroknak köszönheti. Nagyon masszív jószág, tehát simán meg lehet fogni, emelgetni, jobbra tenni, balra tenni, úgyhogy erről bizony semmi nem esik le. Színben ez a mélyzöld és a fekete szín dominál, ugye a rotoroknak a szürkesége az, ami egy picikét még ebbe közbeszól, valamint a matricák. Ha már matricák gyorsan túl is esnék rajta, Reobrixhez méltón, ahogy szokott lenni, az építés legvégén kellett felragasztani az összeset. Itt hála az égnek nagyon elérhetetlen helyen nem volt matrica, a görög hadihajónál ott azért volt, viszont ott normál matricát kellett használni. Itt meg szintén a Reobrix-től megszokott transzparent kétoldalú matricát, aminek le kell még húzni a tetejét. Ez egy jóval macerásabb megoldás, viszont így biztos nincs színeltérés, ugyanis így átlátszó a matrica. Gyönyörű szép az alakja, nagyon simán, nagyon szépen visszaadja a CH-47-esnek a valódi karakterisztikáját. Még az alján, hogyha megnézitek, két kis picike kampó is van, ugyebár az egyik leghírhettebb szállító helikopterről beszélünk. Ha már az aljáról van szó, nagyon szépen megáll a kerekein, egyébként még gurul is rajtuk, tök simán lehet gurigatni. Az első kereke az adott, a stabil, a hátsó kerekeit, átteszem a kezembe, a hátsó kerekeit azt viszont lehet több állapotba állítani. Ha teljesen függőleges helyzetbe rakjuk, akkor az egész helikopter egy picikét előre dől. Ugye olyan nehéz, mert az első kerekei azok rövidebbek. Hogyha előrébb rakjuk a hátsó kerekeket, vagy teljesen hátra döntjük, akkor megkapjuk ezt a majdnem teljesen horizontális állapotot. Én egyébként jobban szeretem függőleges helyzetbe igazítani őket, mert ekkor a legstabilabb. A két rotor masszívan ül a helyén, nem mozognak úgy, mint mondjuk a Little Bird esetében volt. Nagyon-nagyon jó az anyaga, nekem tetszenek ezek a rotorlapátok, egyébként forognak is, látjátok, hogy el lehet indítani, egy icipicit néha megakad, na, megpróbálom a kettőt, és mivel van színkülönbség a kettő között, ezért nem akadnak egymásba, úgyhogy ez is tök jó, rendezzem úgy, hogy ne zavarjanak be. A helikopternek az orr része szépen ki van alakítva. Érdekes, hogy ezen az oldalán, a felémeső oldalán van egy ablaküveg, egy plexielem, a másik oldalon viszont csak egy picike kerek matricával van ez megoldva. Valószínűleg az igazi Chinooknál is így van ez. Elő van egy szélvédőnk, ugye egy fekete orrészt kapunk, és van 2 gépágyunk. Végig az oldalán van egy kiszélesített rész a Chinooknak, és hát nem tudom, ez valószínűleg az igazi helikopternél nem így van, hogy ezek a szélső ablakok
ezek üregesek, ezekbe be lehet nyúlni, csak matricával van szépen odaragasztva, ami azt szimbolizálja, hogy ez egy ablak. Tényleg rengeteg matrica van az oldalán, felségjelzésektől kezdve Army feliraton át, különféle számokig, meg egyéb piktogramokig, én ennek a 90%-át nem is ismerem. Hozzátesznek, de azért főleg ezt az oldalt elég bénán sikerült felragasztani, úgyhogy inkább a másikat mutatom felétek. Ha haladunk hátulra, itt van a farok rész. A törzsrészen nagyon sok látnivaló más nincs. Ez egy nagyon masszív farok, aminek a tetején ugye megül a rotor, és a kettő oldalán pedig van egy-egy hajtómű ide rácuppantva, amik szintén nagyon jól mutatnak. Milyen funkció van még benne? Hát összhisz egy maradt, mégpedig itt hátul van a rámpa, a beszálló rész, ezt itt szépen le lehet nyitni, és akkor akár be is lehetne sétálni. Minifigurákat egyébként szépen bele lehetne ültetni, mert a belsejében, hogyha megnézitek az előző videót, láthatjátok, a belsejében ilyen kis lehajtható elemekkel ki vannak alakítva az ülések, fekete ülések, és arra akár rá is lehet ültetni. Habár nem biztos, hogy méretarányos teljesen az a csinuk, ezt pont MyFrost Mokkal beszélgettük, mikor itt volt nálam, ugyanis ha jól tudom, ez még akár járművek szállítására is alkalmas lehetett, bár majd kijavítatok, hogyha nem, lehet, hogy az csak simán az aljára akasztva tudta hurcolni. Hülyeséget nem akarok mondani, de ennek a belsejébe jármű nem igen fér bele. Szóval láthatjátok, hogy egy igencsak masszív, igencsak látványos, szép modell. Az elemek minősége az kiváló, ahogy a Reobrix-tól megszokhattuk. Talán csak az alját alkotó laposabb elemeket kell jobban megnyomni. Egyébként így néz ki az alja, hogyha szeretnétek megnézni. Nagyon játszható funkció nincs rajta, a rotorlapátokat lehet forgatni, hátulját lenyitni, de ez igazából szerintem egy kiállítási darabként funkcionál csak. Bár lehet röptetni jobbra-balra, stb., de én magam részéről nem nagyon látom értelmét, bár gyerekek lehet, hogy kedvüket lelnék benne. Mindezek mellett szinte nevetséges áron kapható, tehát a videó leírásában megtaláltok a linket a készlethez. Az előző videóban rosszul mondtam, mert olyan 1700 darab körül mondtam, 1500 darabot se éri el, 1400-1500 darab körül van, de hát akkor is ebből a darabszámból is kioszták, amit lehetett. Ha a görög csatahajó volt a legjobb az eddig összerakott hajók közül, akkor meg a Chinook az eddigi leginkább nekem tetsző a helikopterek közül. Tehát az Airwolf a harmadik, a Little Bird a második, és a Chinook belépett az első helyre. Szóval, ahogy mondtam, a linkeket szokás szerint megtaláljátok a készlethez a videó leírásában, bátran keressétek fel a Block Brickworld oldalát. Nagyon jó árban van tényleg a készlet. Hogyha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok rá egy lájkot, kommenteljetek, írjátok meg a véleményeteket, ahogy szoktuk, mert szeretem őket olvasni. A következő készlet, amit bemutatok a csatornán, az most nem haditechnika, hanem a középkori moknak a 2-es modulja lesz, mint mondtam, itt volt Zsolti, úgyhogy megcsináltuk a második modult. Az első videót azt tökre szerettétek, úgyhogy úgy gondoltuk, hogy megcsináljuk a folytatását, és utána pedig, ha minden jól megy, akkor egy moduláris épület lesz, majd egy Warhammer-es űrhajó, az is egy hatalmas darabszámú készlet, majdnem 5000, egyébként a moduláris épület is több mint 3000, úgyhogy nem kis projektek lesznek itt a közeljövőben se. Köszönöm, hogy velem tartottatok ebben a gyönyörű, szép, lassan nyárias időben, azért mindenki vigyázzon magára, igyekezzetek nem betegek lenni, és minél több időt a szabadban tartózkodni. Összeraklak Coelho gondolatait, hallhattátok. Na, de már megint sokat dumálok, szóval vigyázzatok magatokra. Szép napot nektek, sziasztok!